Sziasztok, én vagyok itt Ice, és igazából ez a Redstone-os úgymond ilyen korszakomnak a második része, amiben igazából a vöröskő lámpa működtetését fogom bemutatni. Kicsit lakos, nem tudom miért van ez, bár itt lehet, hogy nem lehet, nem lehet. Mindegy, meg fogom mutatni. Először is szerintem ezt nagyon sokan tudjátok, de a Redstone-nal lehet igazából így, tehát így működtetni, de ha úgy szeretnénk, hogy a plafonon legyen, akkor pedig mondjuk most itt van egy szobának a kicsit laggos vagyok. Itt egy szobának az oldala. Ebből de lagos vagyok, de nem tudom miért voltam ilyen lagos. Mindegy. Tehát itt van mondjuk egy szobának az oldala, ide rakunk egy vöröskő lámpát, és itt lehet majd fölkapcsolni, és éppen ezért ezt úgy fogjuk megoldani, hogy ja, mit csinálok én? Így és így. Azért csak és így. És így. És hát, hogyha ezt így meghúzzuk, nagyon lagosul, akkor ez kigyullad, és nem sokkal. Hát igazából így. Akkor ez kigyullad, és akkor az. Hát igazából ez a legegyszerűbb módja, és ezt még el is lehet rejteni könnyen, tehát egy másik fallal, például így, de szerintem ez jó, mert tehát a világítás, és egyébként nem kell hozzá semmit tenni, csak annyit, hogy bekapcsolódok arra, és ez ilyen modernizálás is, úgyhogy és tetszésségére is tudtuk rejteni ilyen könnyen. Ez most nem lett a legszebb ilyen kis valami, de jó, mindegy. Na, nagyon lagos vagyok, ahogy mondtam. Tehát gyakorlatilag, hát ez nagyon csúnya, mindegy. Tehát, hogy gyakorlatilag ez így működik. De, ha akarunk, akkor csináltunk olyat, hogy a lámpák, ezt most így fogom megmutatni, úgy lagos vagyok. Nem vagyok ennyire lagos, nem mindegy, most nem beszélek erről. Tehát mindegy, na. Hogy ezek a lámpákra rakunk egy helyenként ilyen vöröskő jelismétlőt, amit a legutolsó tikre hallottunk, vagy nem is tudom már, hogy mondják ezt, tik, nem tudom, mindegy. Hát ez a lényeg, ez a legutolsó ilyen kis, mit tudom, mi lehetne. És, hogyha ezt itt meghúzzuk egy gyönge karmazgattal, jaj, de kéne egy mert így vélem csapott. Tehát, meg visszahúzni is figyelj. Tétek, látjátok, ilyen hullámos. Ilyen, nagyon lagos vagyok, szóval szokott ilyen lagosni. Tessék, tehát egy ilyen hullámos valami jön ki, és hát az is ugyanolyan, ezt így meg lehet csinálni, hát ezt most nem fogom így bemutatni, hogy ilyen szimulációs cuccosan, de ez így működik, és még van valami, az igen, tehát hogy én ezt próbáltam, hát mondjuk ez elég rondó, de meg lehet csinálni, ezt kitaláltam, ezt megcsináljátok, mert ez nagyon rondó dolog. Nézzétek. Tehát itt van a... Velem csak... Azt hiszem így is működik, nem tudom, nem mindegy. Rárakunk ilyen... Azért azt erre meg egy kart. Igen, és csak az a van, hogy a legalsó világú. Mindegy, akkor... Csak ez. És láthatjátok, hogy ezt is ezt igazából nem biztos, hogy én találtam ki, de én jöttem el, és én magam jöttem el először, hát na,
nem jön ki, amit akarok mondani. Tehát nem biztos, hogy én jöttem rá legelsőre, akik mesteremcéznek, vagy Minecraftoznak, de viszont az én körömben legelőször én magam jöttem rá, nem videókban néztem, tehát én így szerintem ez ilyen jó kis megoldás, végül is mondjuk jól néz ki, hogyha itt van valami, itt a fal, mondjuk még egy fal, aztán ezt ide berakjuk, aztán itt jön egy ilyen kis redstone, hallható, de inkább ezt úgy akarnám, és így akartam, hanem hogy nem akartam így, azt hiszem, hogy működik. Igen, tehát tessék, és akkor az tök jól néz ki, hogy behúzzuk. Tehát szerintem ez jól néz ki. Próbáljátok ki. Szerintem ez tök jó egy házba, és ez igazából tök mindegy, hogy mivel csináltak, az én elérhető dolog. Survivorben bármiben. Szerveren, egyjátékos módban bármiben. Nagyon alakos vagyok, ha megpróbálom majd helyreállítani egy kicsit a gépemet. Hát ez a videó körülbelül ennyire szólt volna, remélem tetszett, amit bemutattam, bár ezt gondolom rengetegen tudjátok már, és csak úgy tulajdonképpen azért mutattam be, hogyha valaki most kezdett el Minecraftozni, azért tudja az ilyen a dolgokat, ha megnézte a videómat, és hát igazából ennyit akartam mutatni nektek. Én voltam IceWorld XD a mesteremcéből, és remélem megnézitek a videómat, lájkoljátok és iratkozzatok fel a csatornámra. Sziasztok!